Állatkerti mesék. A kis szürke egérfiú megkéri az elefántlány kezét annak apjától. Tehát egy elefánt apa és egy kis szürke egérfiú a szereplő első olvasatban. Aztán, hogy hogyan éltek ebben a lehetőséggel, már rátok van bízva. Ülj le! Köszi szépen, Fáni bácsi! Fáni bácsi! Na, mondj, iszol egy kis pálinkát, iszol. Nem bírom, Fáni bácsi, a pálinkát. Nem bírom? Nem, inkább unikumot. Azt bírom. Tudok én neked unikumot, és a jóisten áldjon meg. Fáni bácsi! Mondja. Fáni bácsi kedvel engem, ugye? Hát kicsit zavar a bajszod, de különben sem. Olyan nem elég pörgeljen nekem, tudod meg? Jó, hát én ezt értem, Fáni bácsinak se kicsik a fülei. Csak úgy. Bírod te az ittat, fiú? Persze. Fáni bácsi, az a lényeg, hogy szerelmesek vagyunk a Lucának. Na. És hogy elvenném én őtet nőül, feleségül. Nőül, elvenném őtet. Hát, megmondom őszintén, fiam, én az én Lucámnak egy igazi férfit szántam. Hát nézze már rám. Hát, ez az, fiam, megmondom őszintén, jó nagy b***nak nézel. Ne haragudjál már, de mi nálunk, hogy a porcelán szakmában megmondjuk, hogy... Megmondom neked úgy, ahogy van, fiam. Na jó, hát nálunk viszont a család az nagyon gyorsan tudunk. Pikpak, annyi leszünk, hogy. Lesz sok kicsi nagy elefánt. Kicsi bajussza nagy fülekkel. Érti? Ja, ettől félek. Fáni bácsi, ne legyen már ilyen, ez ilyen konzervatív, ilyen kicsit lelassult maga, nem? Tehát fel kéne már pörögni így a 24. századhoz. Megmondom neked úgy, ahogy van, hogy te nem vagy nekem elég fajsúlyos gyerek. Jó van már, Fáni bácsi, azért már maguknál állandóan megy ez a nagy zabálás, állandóan csak a testméretek számítanak. És a gyorsaság, odafigyelés, koncentráció, lényegre látás, törés. Egyáltalán az én lényemben van valami egészen... Szelebordi vagy nekem, tudod? Szelebordi. Szeretlek, félre ne értsél. Most te picit ne beszélje most már, fiam, a jóisten áldjon meg. Mert csak itt a hablatyolsz, keverész, kavatyászol én nekem. Jó erő. Nekem a férfi, az legyen férfi! Legyen jelen! Legyen ott! Nem ilyen pirge-pürge, hörge-förgő. Ha érted, mire gondolok? Meg fogok változni! Megváltozok! De tényleg meg fogok változni. Na most félre ne értsél. Biztos, hogy nem fogom. Én, hogy mondjam neked, fiam, én nem vagyok egy prűd ember. Ha értesz? Nem. Akkor majd megértesz. Az én lányom nő. Mi? Nagyon nő. Tudom, nekem mondja. Éjszakánként mire kijössz, megérem kétszer? Már pedig körbeérem kétszer. Azt akarom én kérdezni tőled, hogy az a pici kis kunkori farkat bírja-e majd a gyűrűt? Hát ne haragudjál már, ami nálunk a porcelán szakmában nem szeretjük a mézes mázat. Bekerülsz egy manufaktúrába, fiam. Viszont a kis farkammal szépen meg tudom rajzolni a kis mintákat. Gyorsan, kis szép minták. És ezt mind a farkammal.
Tényleg? Mármint melyikkel? Önazonos vagy te, fiam, az Istenem?